Sziasztok, folytatjuk a Joe Pesszoltet. Egy extrém gonosz és rettentően gyűlöl pályához érkezt. Nem tudom, hogy fogom kivinni, mert iszonyatosan nehéz. Sosem tudom sikerülni. És nagyon kegyetlen. És 8-as. Ez király. Hetes. 6-os. Nem jó, mert nem ilyesmire van szüksége. Nem szólt úton bájunk a kóvot, valószínűsége. És képen nem biztos, hogy egész a 24. Jó, 9. Hét. Ja, ez jobban ment. Ház, jé. Hét. Hat. 5 cool. 6 és 6 10 9 8 Вот.
Kettes. Az. Kettes. Az. Kettes. Hetes. Nyolcas. Hármas. Négyes, ötös, hatos, kúji, tízji, kenc, nyolc, hat, három, kettes, ház. Király, hú. Az, kettes. Ötös. Négyes. Hatos, az, király, kú, jé, tíz, jé, tíz, jenc, nyolc, azt kell gondolkodni nagyon. Na egy hármas, meg így hetesből itt. Kilenc. Egy kilences. Egy nyolcas. Három hetes. Három hetes! Hármas, kettes, hármas, négyes, ötös, négyes, hármas. Hú, ez nagyon bonyolult matematika. Matematika. Tehát akkor mi volt az utolsó?
Hát csak mi is volt az, ami öt volt? Hát így hármas volt. Nagyon csak. Kinc, nyolc. Mit? What if? Majd mi gondolkozni se enged. Szas gép. Egy módon utadó egész szisé egész nyolcot aktiválnom kell. Hét hat, hét hat, hét. Kettő, három. Vagy talán úgy is lehetne, hogy... Hét, hat, hét. Na, öt. Na, csak beválhat-e úgy? Szűk az akadály. Hét, hat, hét, öt. Négy, három. Öt. Négy, három. Kettő, három. Kettő, három. Te így sikerülhet. Ha így csinálj. Hét. 6, 7, 5, 4, 3, 2, 3, 2, 3. Talán még összeérhet. Egy hatalmas szerencsé kell hozzá. Na, ez első nagyon jó.
shit. Nagy gondolkodással kell igénybe venni egy... Ez fontosabb. Az is ott van! Hát nőjön már ott! És is szoptam az egészet. Wait a minute, what if? Ez megvan. Kínzaktam végre össze. Uram is, ez nagyon mozalmas. Most horrible experience. Hát ez az 88-os borzasztó. Borzasztó. Négy. Három. Kettő. És állsz. Kent. Józ. Kent. Tíz. Jé. Ennek kell feltűnnie. Hm.
5, 6, 5. Így nem. Én kezdést nem akarok. Nem akarom így kezdeni! Mennyi bőr ide, bassz rám! E, Q, K, H, és kettő. Nyolc, hét, és hat. Nem akarok így kezdeni. Jó kezdést akarok rá. Q, J, Q, K, S. Kettes, hármas és négyes. Így már megfelel. 10, 9, 8. Hét. Nem, ezt így nem lehet megcsinálni, hogy rossz helyen van a Chrome. Négyes, hármas, négyes, hármas. Nyolc. Hét.
K-Q. Hat. Hét. Így már felhasználhatjuk. Ötös, hatos és hetes. Tíz, jé. Tíz. Kilenc. Tíz. Kettes, ász. Kettes, ász, és kettes. Q, K, Q. És hármas. Hét. Tíz. Kettes. Ász. Tíz. Kilenc. Tíz. Q, J. Oh, fuck. Hat. Öt. Hat. Öt. Négy. És. Öt. Hét. Nyolc. Hét. Nyolc. J, Q, J. Tíz, J. Hat, hét. Kisebbet. Négy, három, és kettő. Na, ezt kellett volna választanom. 9. 2-es, az és 2-es. Jé. Ne! Jobbat annál! Ne az! Ne azt a balra, picsarapod! Nem hallgat rám! 5. 6. 8. Ne már! Kúra anyád! Szarokat adok! Elég. Öt, négy, öt. Négy. Hét. Nyolc. Kilenc. Tíz. Kettes. Hármas. Kettes. Hét. Hat. Q, K,
is állsz. Jé, kó, jé, tíz, kienc, tíz, kienc, nyolc, kienc, tíz, jé, és tíz. Kettes, hármas. Ku, ka, ku, és jé. Hat, öt, hat, öt. Négy, három, kettő, három és négy. Hét, hat, öt, hat, hét. Király, ász, kettes, tíz, kilenc, jé, tíz, kettes, király és kú. Megint kú? Neee! Nyolcas, hetes, hatos. Ne nyolcast! Ne a kurva kirit! Wait a minute. What if? Négyes, hármas, kettes, ász, kú, ász. Nem á! Ne ászt! Majdnem. Ne ászt! Mellé! Semmi gond, semmi gond. Még egyre hozható gondba. Ha jó helyen van a kró. Hatos, hetes, nyolcas, kilences. Hármas, kettes, hármas, négyes, hármas, négyes, ötös, hatos,
4, 10, 9, 3-as, 2-es, 5, 2-es. Nem áll, már megint nem hagysz békén! 8, 9. Hadd már békén, te kurva reklám! Király, 3-as, 4-es és 3-as. Nem, hogy érje meg. 6-os, 7-es, 8-as, 7-es, 6-os, 5-ös. Király, ász, király, hetes, ne a királyt, fucking király, hagyd már abba, milyen buzi. Négy és ötös. Mi az ász? Semmi gond, nincs semmi baj. Ezért nem érdemes maszkodni, hanem most extrém borzalmas volt.
Hát még mielőtt kiszállnám, előbb vegyük át, hogy mire tudunk járni. Professor Percy Pack, famed adventurer, noted scholar, and my favorite uncle. He just wasn't himself after that benefited excursion in Mexico. Nagybátyja. The only items Uncle Pack brought out were sketches of jewels and a pack of homemade playing cards. He loved solitaire. Those cards kept him sane during his endless treks. One day I found the jewel board under some of his manuscripts. Uncle Pack was mad at first. He refused to see me for days. But then one morning, when I passed by his room, he invited me in. He taught me how to play a special solitaire game and how to line up jewels in groups of three to turn squares to gold. As I solved each puzzle, my uncle allowed me to read journal pages upon which his amazing story was revealed. My uncle got progressively worse over the years. The only communication I had from him now were the notes he wrote me during his rare moments of lucidity. The doctors had never seen anything like it. Expensive specialists had tried everything known to modern medicine without any luck. I was sure the hidden city held a clue to what ailed him. Something horrible happened there, something Uncle couldn't bring himself to talk about. The last thing he had given me before losing his wits entirely was a rough map of the hidden city's whereabouts. But what was a kid like me to do with such a thing? The quest had made a man of me. All the hardship was worth it now that I could spend time with Uncle Pack again. We shared a bond of solitaire, of jewels, a bond that could not be broken. Uncle Pack and I experimented with the jewel board once again. Only now, I was the proud teacher, walking my uncle through the subtle strategies. Uncle and I shared the belief that the jewel board's creator shrouded its true meaning in puzzles so complex that only a true master could unlock them. And so Uncle Pack helped me prepare for my next quest. He said the most important things to bring were salt pills to ward off thirst, a ball-peen hammer to extract artifacts, and of course, a deck of solitaire cards. As we said our farewells, I couldn't help but wonder when, or if, I'd see him again. It certainly seemed like a fool's quest, hunting for a hazy clue that only appeared in an old man's hallucination. But by strange chance that Uncle Pack is right, our very way of life may be at stake. Besides, what else am I going to do? Stick around and bury my nose in musty old books? I don't think so. I've made great strides in my solitaire skills and gained mastery of the jewel board. There's no doubt that my abilities will soon be truly tested. I must continue my research. Igen, ez az egész történet eddig. Jó, ennyit el fogom bemutatni mára, hogy biztosítanak, hogy legyen videó, úgyhogy sziasztok!